Tisztelt nézőim, érdeklődők! Ezen videófelvétel bemutatja azt a korszakalkotó fényforrást, amit jó magam találtam föl. Ennek a lényege az, hogy mindössze 35 wattot vesz fel az elektromos hálózatból. Ennek a felvett teljesítménye csak 35%-at alakítja hővé, ami azt jelenti, hogy a hagyományos fényforrás 95%-át alakította át hővé a felvett energiából, és mindössze 5%-a világított. A továbbiakban ezt be fogjuk tudni mutatni, szemléltetjük a hagyományos izzónak a működése kapcsán. Ennek a izzónak a formája szinte ugyanúgy néz ki, mint az Edison által feltalált körte, azaz villanykörte formával. Viszont mi még megvalósítottuk ennek a fényforrásnak a párhuzamos üvegcső változatát, ami azt jelenti, hogy azt a célt akartuk ezzel megvalósítani, hogy bármilyen eddig felszerelt lámpatestbe felhasználható lehet, mindenféle olyan egyéb pluszköltség nélkül, hogy azt a lámpatestet le kelljen cserélni. Látjuk itt a párhuzamos üvegcső mellett lévő költe formájú E27-es menettel ellátott izzót. Ez volt a legelső működő prototípusunk. Látszik rajta, hogy igen sok ragasztó és egyéb szennyeződés kapcsán sikerült kiviteleznünk úgy, hogy az működőképes legyen majd a következőekben bemutatott lámpatestben. Mutatnám a megvalósult fényforrásoknak a konkrét prototípusait. Körte, ugye látjuk. Látjuk a párhuzamos üvegcső formát, illetve a gömb változatát. Ezeknek ismételten az a legfontosabb célja, hogy minél több és szinte mindegyik lámpatestbe, lámpaházba felhasználható lehessen, annélkül, hogy azokat le kelljen cserélni súlyos pénzekért. Visszatérnék a leges-legelső prototípusra. Ezt csak azért mutatom meg, mert igen sok munkánk van benne, és ez szemlélteti azt, hogy nagyon nagy odafigyeléssel próbáltuk ezt az egész fényforrást létrehozni. Az iméntiekben elmondtam azt, hogy van E27-esbe körte, párhuzamos üvegcső és gömb alakú, de a köztudatban valamikor úgy jutott be, hogy minion izzó, ami azt jelenti, hogy E14-es foglalattal is megvalósítottuk, szintén a körte formát, szintén a párhuzamos üvegcső formát, ugye látjuk. Ennek az a kicsit szebb megoldása, hogy megcsavartuk spirálisan az üvegcsőn belül látható bordákat, és mutatnám a kis gömb formát. Ha vicces akarnék lenni, akkor a kis gömböcöt. Ezeknek az üvegcsöveknek az a feladata, amik a búrán belül helyezkednek el, hogy mindinkább homogén fényforrásként lehessen alkalmazni bármilyen lámpatestben. Ezeknek nagyon nagy előnyük az, hogy nagyon kevés hőt termelnek, ami azt jelenti, hogy ha nyári körülmények között például műtőkben használnánk fel, amit egyébként is órákon át igénybe vesznek az operátor szakemberek, a lámpa által termelt hőt nem kell a klímaberendezésnek még felül hűteni, mert nem termel annyi hőt, hogy ezzel pluszban meg kelljen küzdeniük a klímaberendezéseknek. Ennek az a célja, az a feladata és az a nagy gazdasági előnye, hogy
sok esetben megvalósítja azokat a szempontokat, amik által még inkább rentábilisek, azaz megtérültek lehetnek ezeknek a fényforrásoknak használata. Megkérném kedves asszisztensemet, hogy kapcsoljuk be az általam feltalált fényforrásnak a működtető reflektorát. Ne tévesszem meg senkit, egy RX7-es 150 wattos halogén lámpatestbe van beszerelve, de ennek csak az a célja, hogy jól szemléltessük azt, hogyha be van zárva ez az izzó, azaz egy csavar, két csavar, és a saját zsanérjain keresztül rögzülve lévő, hermetikusan zárt lámpatestben működtetjük ezt a 35 wattos fényforrást, a bezárt, azaz nem elvezethető légmozgás által biztosított hőleadást kapcsán sem fog akkora hőt termelni, mint a szabadon bekapcsolt, régi, hagyományos 40 wattos izzónk. Kérném szépen a feltalálásunkat bekapcsolni. Amikor ez az izzó bekapcsol, egy pár másodperces felfutással fog indulni, de nagyon jól látjuk, és nagyon jól tudjuk szemléltetni, hogy ha falra vetül az izzónak a fénye, az azt jelenti, hogy már többet világít 35 watttal, mint a jelenleg a helységben található 4x20 wattos hagyományos fénycsövünk, amiben nagyon belelátszik az 50 Hz-nek a vibrálása, ami rontja az emberi szemet hosszú távon, még akkor is, ha ez a 4x35 wattos cső elvileg rosszul mondom, 4x20 wattos cső világít, de elvileg 3x20 wattos armatúra fázis megosztásban lenne bekötve, akkor is ugyanúgy vibrálna, mint ahogy a felvételen látjuk. Visszaközelítenék a saját fényforrásunkra, ami nagyon jól látszik, hogy ez a fényforrás nem vibrál, folyamatos fix fénnyel világít, és látjuk azt, hogy túlvilágítja a 4x20 wattos hagyományos neoncsőnek a fényét. Kérném szépen, hogy emellé kapcsoljuk be a 40 wattos hagyományos fényforrásunkat. Fogjuk látni a különbséget pár másodpercen belül, ami meg is történt. Ezzel nagyon jól tudom szemléltetni azt, hogy az általam feltalált fényforrás mindössze 35 wattot vesz fel a hálózatból, ennek cirka 31 néhány wattnyi teljesítményét alakítja át hővé, a többit pedig világítássá fordítja, míg a bekapcsolt 40 wattos hagyományos izzó 95 wattot használ fűtésre, és 5 wattot világít. Látjuk, sárgás fénye van, 5 wattal elvileg többet vesz fel a hálózatból, viszont az én 35 wattos fényforrásom túlvilágítja. Szeretném szemléltetni ennek a saját találmányomnak annak a fontosságát, hogyha ezt a 40 wattos izzót kicseréljük egy 300 wattos izzóra, akkor milyen fénye lesz a saját találmányomnak és a korábbi 300 wattos izzónak a fényteljesítményhez képest. Vegyük ki a hagyományos izzót, fogjuk meg valamilyen rongyal, ott van a tekerjük ki, másik irányba. Tekerjük be
Tekerjük be. Tekerd be, légy szíves, mert nem tudok oda menni. Csak úgy finoman. Jó, és próbáljuk bekapcsolni. Nem baj, semmi gond, én ezt megigazítom. Így, ez megtörtént. Ez az izzó 300 wattot vesz fel az elektromos hálózatból, és jól tudjuk szemléltetni, kicsit hátrébb távolodva, hogy a fókuszba beleférjen. Az én 35 wattos izzó találmányom még mindig túlvilágítja a hagyományos 300 wattos izzó teljesítményét. Remélem, hogy ez a videó mindenki számára meggyőző lesz. Még egyszer ismétlem, hogy az általam föltalált 35 wattos izzó túlvilágítja a 300 wattos izzó teljesítményét. Azaz 10-szer akkora teljesítményt tudok leadni 35 watttal, mint a 300 wattos izzó a hagyományos teljesítményével. A találmányom iránt érdeklődni az alábbi e-mail címeken lehet. Köszönöm, viszontlátásra!